Veszem. Várjál. Várjál. Gyújtjuk meg. Be is szedni. Csukd be az ajtót, mert el fogja fújni. Vegyen ez az évszázad kísérlete lesz. NASA meg fogja venni tőlünk, baj. Mint a szar. Tojás, csak a tojás. Na. Várj meg, így onnan begyubad a papír. Várjál. Most dob bele. Ragd rá a tojás. Ragd rá a tojás! Gyere! Hopp. De van. Még szívja. Akkor nagyon beleragadt a nyakában. Bazzeg kiszívta. Nézzeg ott. Kiszívta a testit. Kiverte a faszát a tojásnak. Beleragadt meg itt? Fúj. Új, az meg Jani. A kísérletezők Brázik János meg Németh Mihály. Fig. Én csak a Ezt én. riporter vagyok. Tojás koktél, öreg! Tojás! Rakjunk rá egy kis higítót. Kontikibe ezt fogják árulni! Esélyes. Illatosító utána viszont már meg zsír. Az anyádból illatosító. Étrend kiegészítő volt.